azonosító vonat, az mikor érkezett, és melyik állomásra, és mikor érkezett. Ezt kell kiírnunk. Akkor én most itt definiálok egy kiír nevű listát, amiben össze fogom gyűjteni a megfelelő adatokat. Azt mondjuk, hogy a név pedig az lesz, hogy halad plusz halad, csak a halad szöveg kint halad plusz, és beolvasott az az egy vonat értékünk, egy vonat plusz pont txt, tehát ez lesz a file név, amiben kiírjuk, és akkor én most itt definiálok egy file-ba írás nevű függvényünket, azt mondjuk, hogy f név értékkel fog, és a lista nevű értékben pedig egy listát fogunk kapni, és akkor azt mondjuk, hogy file az legyen egyenlő open f név, ezt akarom megnyitni, írásra szeretném megnyitni, és akkor menjünk végig soronként a lista változóban kapott értékeken, és írassuk ki az aktuális sort, megvan a kiíratásunk, akkor azt mondjuk, hogy close-zal be is zárjuk, és akkor most összeállítjuk a kiír listába a beolvasott vonat melyik állomásra mikor érkezett. Tehát akkor nekünk sor és azt kell megnéznünk, hogy a sor nulladik pozícióján lévő érték, az a vonat, az megegyezik-e az egy vonat azonosítóval. Az egy vonat az nem szám, szövegként megegyezik, és azt kell megnéznünk, hogy a sor adott sorban a 1, 2, 3, negyedik pozíción pedig E betű van, mert ez az érkezésnek az időpontja, ha ez igaz, akkor azt mondjuk, hogy úgy kell megjelenítenie, hogy kiírjuk az állomásnak a számát, és itt a formai követelmény, azt mondjuk, hogy akkor egy sorban össze fogom állítani, hogy állomásnak a száma következik, ugye az az első pozíción, mögé kell írnunk, hogy állomás, kettős pont szóköz, és akkor folytatom a következő sorban a összefűzést plusz egyenlő, azt mondjuk, hogy sor 0,1 második pozícióján lévő érték plusz kettős pont plusz sor harmadik pozícióján lévő érték, így akkor az elvárásoknak megfelelően megvan az egy sor összeállítva, erre pedig azt mondjuk, hogy kiír. Azt mondjuk, hogy kiír.
fájbaírással végeztünk, akkor a fájbaírást fogjuk meghívni. Fájbaírást fogjuk meghívni. A fájlnévvel. És a listánkkal. Nézzük meg, hogy 2, 3,